Ura Ferenc, a gavallér zsiráf Bálba készült a zsiráf, hoj Legeslegszebb ő akart lenni minden áron. Daliás a termete, csak a lába görbe, Kedvetelten vigyorog bele a tükörbe. Peregjen a sarkantyú, guruljon a tallér, Nincs hetet hét faluban több ilyen gavallér. Az állatkert lakóit sorba megigézi, Fóka, medve, elefánt csodálkozva nézi. Világlátott papagáj szondít a fa ormán, Azrikoltoz le csupán, csúfolódó formán. Hosszú nyakon, rövid ész, nem vagy te gavallér. Hosszú nyakat kicsit ér, ha nincs rajta gallér. Elszégyeli magát a hosszú nyakú állat, felköti a bocskorát, s a városba vágtat. Bedugja a fejét egy divatáros boltba. Tátott szájjal rámered főnök, inas, szolga. Uraságod mit akar? Teremeit gallér! azzal lesz én belőlem divatos gavallér. Van itt ezer millióm, hajlatoz a boltos, három segéd, hat felés katujáért futkos. Asztalra áll az egyik, a másik létrára, így próbálják a gallért a zsiráf nyakára. De erre a nyakra mind alacsony a gallér. Jaj, nem is lesz belőle világszép gavallér. Segítettek a baján végre, móddal, okkal, Ha egy gallér nem akadt, betakarták sokkal. Egy végtiben tíz tucat fért el éppen rajta, gömbölyített, kihajtott, mindenféle fajta, Lapos, magas, alacsony, tarka barka gallér. Nem is volt több a bálon, ilyen szép gavallér. Kovács András Ferenc, Erdei Lagzi Nősül a sül, nősül a sül, nősül a sül, ni de büszke, Légbe dő föl, dús toraján égre mered föl a tüske. Házasodik, jó urasan csap csuda állati lagzit, s már ezután megszelidül, senkire meg se haragszik. Boldog a sül, délceg a sül, Ejsze, dalolni serestel. Ugrik a vén mókus, ihaj, Járja a nyuszt is a nyestel. Vadmalac, őz, vidras, a borz ropja, Csuhajja a csárdást, Rókakoma, s nyúlszívű nép nyalja az ünnepi mártást. Nősül a sül, nősül a sül, szép idejét odahagyja. Lagzia tart, tombol a víg állatok apraja nagyja. Lafonten a holló meg a róka, fordította kosztolányi Dezső. Holló úr ült a fatetőn, csőrébe sajt volt, jókora, s kit a jó illat csalt oda, a róka szólt hízelkedőn. Á, jó napot, te drága holló, mi szép vagy, nincsen is hozzád hasonló. Nem tódítok, de hogyha hangod olyan, mint rajtad ez a toll, ó, akkor a madarak között első a rangod. A holló erre rendkívül örül, torkán egy hangot köszörül, kitátja csőrét, földre hull a sajtja, a róka felveszi, és egyre hajtja. A hízelgő akármi fajta, azokból él, akiknek hízeleg, felér a sajtal ez a lecke, vedd! A holló ámul pironkodva, végre megesküszik, hogy nem megy soha égre.